Nagyon sokan eljöttek, telt ház, több mint 200 résztvevő, több mint 110 cég jelentkezett be a konferenciára. Igyekszünk a programokban a sokszínűségre törekedni, és ha lehet minél több teltet behozni. A járműipar és az ehhez kapcsolódó akkumulátoripar tavaly visszaesést mutatott. 2025-ben a beruházások tényleges beindításán és a kapcsolódó ágazatok termelési értékének javításán el kell dolgoznunk. Számunkra azért nagyon fontos a konferencia, mert itt találkozhatunk azokkal a logisztikai szereplőkkel, akiknek és akikért fejlesztünk. Itt olyan minőségi logisztikai vállalkozók gyűlnek össze az ország teljes egész területéről, akiktől inspirálódhatunk. Olyan vezetők, olyan folyamatos fejlődés irányt érdeklődő, logisztikában érdekelt személyek vesznek részt, akikkel lehet beszélgetni, akik kíváncsiak az újdonságokra. A legnagyobb logisztikai konferencia, ezért újabb inputokkal kezdhetjük és folytathatjuk a fejlesztéseinket a következő időszakban. A budapesti repteret, ez az e-kereskedelemben történő szerepvállalás, ez berepítette az európai reptereknek az egyik legjobban növekedő ilyen top klubjába. A 9. díj számunkra egy olyan jellegű elismerés, ami bizonyítja, hogy jó úton járunk, és egy nagyon kompetens csapattal dolgozunk.